annyira komplex lett a vizuális kultúránk és a vizuális kultúránk által dekódolt és kódolt információ, hogy a vágónak egyre nagyobb és egyre jelentőségteljesebb szerepe van ebben. Sokkal nagyobb mozgástere van, sokkal játékosabb, sokkal komplexebb lehet, mint akár 50 évvel ezelőtt. Olyan probléma megoldó képességekkel kell rendelkezni egy vágóasszisztensnek, ami gyakorolható, hogy hogyan lehet kreatívan, éles helyzetben új utakat találni. Amit csinálnak, az nem egy egyszerű favágás, hanem ráadásul nagyon kreatív, nagyon összetett, nagyon komplex technikai, technológiai folyamatokat kell végigvinni, ami nagyon nagy szaktudást igényel. És én például belegondolok, hogy amikor 18 évesen elkezdtem dolgozni ebben a szakmában, akkor ahhoz képest milyen lehetőségek vannak. Szóval például én 3 hét múlva fölülök egy repülőre és kimegyek Los Angelesbe, és részt veszek egy Oscar gálán, ahol egy olyan film fog versenybe szerepelni, ami azáltal, hogy létrejött, egy kicsit jobbá tette a világot, mert olyan értékeket közvetít, amit hogyha valaki megnéz és átenged magán, akkor egyszerűen segít kezelni a saját neurózisait, a körülöttük lévő emberek neurózisait. Szóval ez egy elképesztő jelentőségteljes dolog. És hogy ebben részt vehetünk, hát ez nagyon klassz. Ahhoz, hogy ez létrejön, adott esetben több száz ezer embernek egy nagy élményt tudjunk adni, amitől az életük elképzelhető, hogy boldogabb vagy jobb lesz, és hogy mindehhez te adtad a biztos hátteret ehhez a munkához, az egy katartikus élmény lehet.